Uram, a tél bevert a templomodba. Álltam vaspántos portádon belül, s ámulva néztem botrafont kezemre sugárban omló fényességedet. Térdelt a nép, én álltam egyedül. Úgy hallgattam, amit beszélt papod. Ez világot szívedben megutáljad, s úgy menj ki belőle mesztelen. Uram, ezt te így nem akarhatod. Tudom, hogy földed nagy területéből egyetlen barlangod jutott nekem, s megreng az is, ha viharod zenéje végig robajlik fenn a tölgyeken. De ha tavaszod jő, enyém az erdő, és jó hozzám az erdő, ennem ad. Rigó szavaddal kelt a kora reggel, s odvamba súrran este sűnfiad. Gazdám, a nyár az ősszel hult levéllel új őszig minden gondot eltemet. Mezítláb járom harmatos meződet, s verőfénye fürözti mellemet. S ha kóborolni küld a nyugtalanság, s nótázva fut mellettem patakod, kurjantással köszöntöm kék lakásod, sütyörészem, s uram, te hallgatod. Zöld asztalomon vad gyümölcs az étel. Otthon kínáló tűz nem mint felém, de mondd, volt-e valaha szép világod valaki úgy, ahogy az enyém? Ha menni kell, vállamról rongyruhámat egy rántítással elhullathatom. Saruim szíja sem marad velem. Uram, utálni nem tudom világod. De indulhatok, amikor kívánod igéd szerint. Egészen mesztelen. A vers menedékhely, ha elbújnánk a világzaja elől, és helyettünk beszél, ha félünk kimondani érzéseinket. Én Luther Imre vagyok, ez pedig itt a vers helye. Iratkozz fel a csatornámra, és én kimondom, amit a vers elmond.